Na Hali, feltételezzük, hogy nemrégiben elvégeztél egy DNS-tesztet, mert kíváncsi vagy arra, hogy pontosan milyen koktél az a vér, ami az ereidben csordogál az alkoholon kívül. Alapjárattól nem is nagyon akarod nagy dobra verni ezt az egészet, tehát nem akarod a karodra tetováltatni az eredményeket. Néhány nap múlva csönget a postás, nem kis testvért, hanem a teszt eredményeit hozva, és nézzenek oda, az életed 0%-ban megváltozott, mert kiderült, hogy 0,5%-ban kiribati vagy. De mivel ez egy kitalált esemény, ezért adnak valódi emberek neveit, illetve ha vannak, akkor képeket is, mivel ezek az emberek a nem ismert felmenőid. Úgy vagy vele, hogy nincs jobb dolgod, ezért elkezdesz kutatni utánuk, hát ha van valami nyom róluk az interneten, még akkor is, ha rég meghaltak az internet kitalálása előtt, és egyszer csak az egyikre rá is bukkansz egy sorozaton keresztül, mert valami nagyon szomorú személy az interneten azt kezdte el terjeszteni, hogy ő per pillanat romantikus, poligám kapcsolatban van a felmenőd szellemével a világ másik felén. Szóval válladat rántod és folytatod a napodat, meg az életedet, de legalább van egy szokatlan sztori, amit meg tudsz említeni a haveroknak a legközelebbi sörözés közben, a legminimálisabb hümmögésért, ami jobb, mint a semmi, vagy csak arról mesélni megint, hogy már megint ki lett lopva az autódból a katalizátor. Lényeg a lényeg, néhány embernek ténylegesen túl sok idő van a kezükben, melyet sokszor nem tudnak olyan felé fordítani, amitől ténylegesen jól érzik magukat, ezért megragadnak ott, amikor gyerekként még szerepjátékoztak 0-24, és egy kitalált személlyel randiznak, aki ebben az esetben egy szellem. De ne ítélkezzünk, hanem szeressük őket. Igen, megint a Love Don't Judge nevű sorozatból emelek ki egy párt, vagyis inkább triót, azért, hogy kacagjunk, vagy réjunk egy picit. Aki netán nem ismerni, a Love Don't Judge egy sorozat, melyben normáltól eltérő szokatlan párokat mutatnak be, és azt próbálják terjeszteni, hogy nincsen azzal semmi probléma, ha a te különleges valakid nem átlagos, magyarul különleges. A normálisabb epizódoknál nincs is probléma ezzel a sorozattal, mert a szokatlan párok általában szociális sztigma miatt kapnak furanézéseket, vagy csak csupán azért, mert valamelyikük betegség, genetika vagy egyéb nem befolyásolható dolog miatt nem a legszebb. A sorozat teljesen korrekt, amikor csupán kiáll azokért a párokért, akik le vannak támadva buta incel vagy femcel logika miatt, ám amikor logikus valami, akkor nem annyira eladható, és éppen emiatt a sorozat direkt von be olyan párokat, akik nemes egyszerűséggel teljesen elmarodjantak, és szociális problémákat maguknak úgy hordják, mint vizet a folyóból. This is Rebecca. She fell in love with Catherine. Hello! Who's in this space right now? Egy hulla, kedves kis angyalom. Egy hulla. Valakinek az elhunyt gyermeke, felmenője, barátja. Tudod, egy szemcse homok az élet végtelen sivatagában. Te meg rajta Google, szállj már le! But before meeting, Rebecca was already in a relationship with Rupert, a ghost. Oké. Nem fogok hazudni, Rupert azért elég jóképű. És ezt úgy mondom, mint egy homofób geci, aki a melegházasság ellen. Igen, ez egy vicc volt, nyugi. Meg, na, azért ezt a menő bemenetelt nem nagyon lehet szó nélkül hagyni, hogy a Rupert kiugrik egy szellemhelikopterből, miközben meggyújt egy jointot, speedrunolja a Dark Souls-t egy szallaptopon, miközben az olasz szellemmaffia hőkövető rakétákat lő felé, de mind mellé megy, és nem is célozzák be, mert a szellemeknek nincs testhőjük. Lényeg a lényeg. Rupert túlmenő Rebekkához. Szerintem jobb lenne, ha inkább egy olyat keresnél, aki nem tesz egy Rebekkákká. How do you balance your friendship with Rupert without getting jealous? Szerintem csak tűrő, hogy néha ektoplazmát talál érdekes helyen Rebekkákban. Majd egyszerűen örül, hogy van természetfeletti sikosító, ami jó TikTok, vagy netán OnlyFans contentnek. Tudjátok, egy kis nekromantika. Hasonlóan, mint az az ember, aki Kínában kivégeztek, mert hozzádörgölte a zedongját Zedonghoz. Igaz, rohadtul nem hasonlít a két eset, de attól még felhozom, mert mi a fasz? And their otherworldly connection has been judged by those still alive on TikTok. Can you chill the out? Some of the comments we get are, "You're crazy. I must be, or you must have schizophrenia." Hát figyelj, nem tudhatod, amíg nem vetted be a gyógyszereket. Nekem a legnagyobb meglepetés néhány reggel, amikor beveszem őket, és az illető, akit egész éjjel döngettem 5 másodpercen keresztül, ugyanúgy kijön a szobámból. Today they are asking Rupert how he really feels about sharing his partner. How do you feel about Catherine? Az igen. Nem tudtam, hogy egy ilyen régi módi Velszúri ember képes ennyit káromkodni egy rádión keresztül, és ennyire durva szavakat használni. Mármint egy dolog, hogy valakit szajhaszülsznek hív, de miért kell bevonni az ők nagyanyját és 3 vízilovat? Rupert, azért ez sok, még akkor is, hogyha csalva vagy, amellett, hogy meghaltál már 300 éve.
Personally speaking, I've never heard a ghost say, ooh, but I have heard a ghost say, help me, get off my grave. Kíváncsi vagyok, hogy mikor mondta valamelyik, hogy szállj le a sírjáról. Ja. I'm Rebecca. This is my partner Catherine, and I have been judged before because I am also in a relationship with a ghost. Jó napot kívánok, kedves Rebecca! Szóval a mi elmegyógyintézetünkbe szeretne jelentkezni, mint nővér. Látjuk, hogy minden képzettséges papírja megvan ahhoz, hogy elkezdje a munkát, viszont szeretnénk még valamit kérdezni. Az önéletrajzán az van, hogy párkapcsolatban van egy Catherine nevű nővel és egy Rupert nevű férfival, viszont Rupertről nem találtunk semmit sehol, és emiatt rá szeretnénk azért kérdezni. Rupertről persze, hogy nincs semmi információ, hát egy 300 éve halott szellem, aki korábban a Popsipajtin volt egy másik életben. Értem. Figyeljen, egyből kezdhet. Ebben a pillanatban a kollégák segítik magára adni a ruháit, és elkísérik oda, ahol fogja végezni a munkát. Milyen kedves és elfogadó intézet ez, viszont így 3 nap után már azért kíváncsi vagyok, hogy mikor ér véget a műszak. I met him in front of a local historic home. He was a Revolutionary War soldier. He is originally from Wales, and when I met him, he was wearing a red coat. Természetesen Rupert egy menő, nem amerikai, csodafasz a gyerek, aki mindenben jó. Miért van az, hogy ezek az emberek, akik szellemekkel pajtiznak, meg az előző életükről beszélnek, mindig a legfaszább, legjobb és legcsodálatosabb emberekbe futnak bele, illetve mindig egy nemesség, király, királyné, vagy egyéb dolgok voltak az előző életükben? Nem arra lenne a legnagyobb esély, hogy csupán az alkoholista paraszti Józsi bácsi voltál az előző életedben, aki egész nap dolgozott csak azért, hogy nyugovóra térjen a kocsmában, majd az árokban a nap végén? He was standing right here. I was walking past. It was following a ghost tour that I had just led, and he called out to me, and he asked me if I was walking home alone. He asked if he could escort me, which kind of gave me Stranger Danger vibes because that had never happened to me before, especially from a ghost. But he seemed okay. He seemed really nice, and so I was like, all right. Igen, én meg amikor vártam a buszomat vonatjeggyel a kezemben a reptéren, mikor jött egy hajó és leszállt egy süketfülű zebulon, majd megkérdezte, hogy milyen állagú a cipőfűzőm. Ez fura volt, mert ilyen még sose történt meg velem, főleg egy ilyen aliennel, de elég barátságos volt, szóval azt mondtam, miért ne? We both had to learn each other's languages. He had to learn how I was psychically perceiving him. With respect, he started hanging out more where I was living. He was always very clear on boundaries, on wanting consent. He never wanted to press being inside or anything like that. Oh, igen, baby. Hanno, klippeljek át rajtad. Hanno, söntsem az ektoplazmámat mindenedre. Oh, yeah. De most akkor képesek fizikai kontaktust létesíteni, vagy nem? Mert itt eléggé arra utal, hogy igen, ha csak nem Rupertnek az a fétise, hogy áll valakiben érintkezés nélkül. Illetve ha már megtanultátok egymás nyelvét, miért nem beszélsz egy picikét velzül? Illetve 300 év alatt, amíg Amerikában kísértett ez a pöcpöcögtető Adonis szellem, szerintem megtanult volna angolul. Nem vagyok benne biztos, de lehetséges, hogy Rupert nem is létezik. Ez a része a sztorinak nagyon kamunak hangzik, de mondom, nem vagyok benne biztos. I did a past life regression and I did know him. I knew him back in 1781 when he was stationed here as a part of the 82nd Regiment. He and I used to be married when he was alive. I've had this cross-validated from other hypnotists and psychic mediums. Pont amit mondtam korábban. Ó, igen, mi pont házasok voltunk az előző életünkben. Pont itt én meg pont gondolok egyet, és egy kicsike terrorelhárítós játékban kinyitok ládákat, és kapok egy vajazókés kinézetet, ami pont teljesen kék. Kontextusért, valaki megpróbálta megvenni ezt a virtuális kést a mostani tulajától, a nagy különlegesség ennek a késnek az, hogy egy karambit, meg az, hogy az egyik oldala teljesen kék. Az ajánlat $1,5 millió volt, és a csávó kerekperec azt mondta, hogy túl kevés. A screenshoton bitcoinba alkuttak. What is your intimate and sexual relationship like with Rupert? Exactly, no. Rupert and I are primarily sharing emotions because of the very clear physical differences between us. De az előbb nem azt mondod, hogy nem erőlteti a... Skacok, szerintem Rebecca hazudik, és Catherine csak az ingyen suna miatt megy bele ebbe az egészbe. I need to live a life here in my present, so that's where, well, the open-mindedness to you came into play. We met on TikTok. Mi meglepő!
I found Rebecca and I thought, wow. We met in person a year after we had started talking. Yeah. I took you on a tour. It was like 11 p.m. at night and we're walking around downtown and I was like, this is where this happened and this is where this happened. You met Rupert that night. I met Molly. You met Molly, Jimothy, George. I met everybody. I got to meet all of those ghosts. Ja persze, Rupert nem az egyetlen, egy egész baráti köre van eme földön ragadt megtört lelkekből, melyek elkeseredetten a más világ felé keresik az útjukat, miközben Rebecca TikTokot csinál minden moccanatukból. We became best friends and then we stopped ignoring how we felt for each other. Rupert and I are Szerintem jobb, ha Rupert elkezd jobban vigyázni, ha bejelentenek még egy női főszereplőkkel rendelkező szellemírtók filmet. Reméljük azért nem. Nem Rupert érdekében, hanem sajátunkéban. we've hung out, we've had conversations, we've gone on trips together. Most képzeljétek el, hogy szeretnél egy kicsikét távol lenni a skizó barátnőd elől, ezért elviszed az egyik képzeletbeli barátját egy túrára. Vajon ha mindent elviszed előle, akkor a mentő viszi el, vagy teljesen leépül, vagy csak simán meggyógyul, mert realizálja, hogy nem kéne látni őket, mert nincsenek otthon? Na. Ha van pszichomókus a nézők közül, ezt a kísérletet ki kell próbálni egy súlyos eseten. Játékon belül persze. You went to him and you checked with him on things. I did. You told him your feelings for me before you told me. I did. I absolutely did. I was like, please don't hate me. But És pont véletlenül úgy, hogy Helmika meghallja, gondolom, ennél a pontnál már eléggé megkérdőjelezem Catherine-t. Konkrétan mentális nem jólétet használt ki, hogy Sunához jusson. Ha nem bolondabb, mint Rebecca, akkor szerintem ez még illegális is. I started posting skits online on my experiences with talking to ghosts and they blew up. It's been really cool. Ja, mert ha valami felrobban TikTokon, az általában jó és nem teljesen agyrohadt content, amit perverzek gyerekek vagy mentálisan egészségtelen emberek néznek. the things that would make me go, no, would be people trying to pretend to be an internet expert about mental health and discerning that obviously I must be, or you must have, schizophrenia because there's no way that this could be a thing that's happening. Ja bocsánat, nincs diplomám mentális egészségből, mostantól nem áll jogomban megmondani józan paraszt ésszel, ha valaki elmerodjant. De akkor sok embernek el kell kussolni, hát hogy van merszed megszólani, ha nincsen diplomád nyelvtanból a kurva anyádat? Ja várjuk, nekem sincs. Egyébként szerintem itt mindenkinek egyértelművé vált, hogy ez az egész megjátszás internet hírnévét. Mármint, ha működik és jól érzi magukat és nem ártanak senkinek, csinálják. Csak az a gáz, hogy nem törhetnek karaktert, mert akkor a nézők nagy része vagy a gyerekek elpárolognak. What's worth it to me? The amount of people who come forward and they say, you made me feel sane, thank you. Oké, visszavonom mindazt, amit mondtam. Ez veszélyes. Ne hagyjuk szólni. It was really like a community built on people that says, oh, I thought I was losing it. Thank you for talking about this. Or thank you for helping me not be afraid to die. Na jó, ha ezek nem troll kommentek és ténylegesen komolyan gondolták ezeket a dolgokat, főleg a köszi most már nem félek meghalni poszt, eléggé aggasztó. We will be going to a local cemetery, which both of us enjoy visiting, and talking to some of the local spirits there. It's something we do for fun as well as do for content. Hello. Hi. Na jó, ez a beállítok egy rádiófrekvenciát, ami pont elég zajos, és néha jön belőle beszédszerű zaj, már fárasztó és inkább siralmas, mint vicces, de ahogyan mondtam, mindent a contentért, még akkor is, ha a kedvenc játszótered egy temető emiatt. I've had a number of people try to contact me and say, Rupert's talking to me. And I'm like, no, he's not. And I'm concerned about who you're talking to. Nem. Ezt te nem mondtad komolyan. Én viszont komolyan mondom, ha lehetne egyetlen egy kívánságom, aminek kötelező módon egy gyerekes fasságnak kéne lennie, akkor azt kívánnám, hogyha valaki nem bírja felfogni, hogy mennyire durván ironikus, amiről beszél, akkor bassza fejbe egy vasaló, aminek az alján van egy Y, és akkor talán felfogja. Illetve kurva sokat röhögnék, és szerintem idővel világbékére lelnénk, vagy az irónia vasalót cancelölni próbálnák. What do I have to do to get you to say something? Azt mondta, hogy elnyughassál, nem azt, hogy kezdj el úgy vihogni, mint egy tányér, amin egy villát csikorgatnak.
Vagyis igazából nem mondod semmit, mert csak a véletlenszerű rádiózajhoz beszélsz, de tudod, hogy gáz, amikor a rádiózaj mondja azt, hogy nyugodjál már le. Ezután még egy picit beszélnek Ruperttel, aki rádiózajon keresztül egyszer azt mondja inkább, hogy is that you, avagy te vagy az, amikor megkérdezik, hogy mit gondol Rebecca-ról, majd később női hangon is megszólal. How do you feel about your relationship with me? I love you. Is that what that was? I think that's what it said. That's great. I'm appreciative. How do you feel about Catherine? Na de én megköszönöm szépen a figyelmeteket, illetve nagyon szépen köszönöm az 1000 feliratkozót és minden kedves szót, amit az utóbbi időben kapok a kommentekben, és örülök annak, hogy a videóim feldobják a napotokat. Ha tetszett ez a szellemes kivesézése ennek a csodálatos triónak, akkor fejeld meg a lájkot és osszad meg, hogy mit gondolsz a kommentekben. Ha pedig nagyon adakozónak érzed magad, akkor iratkozz föl. Köszönöm szépen még egyszer az 1000 feliratkozót és a figyelmet. További kellemes estét!